ahogy az időjárás mutatja, hogy mit kell csinálni, a gazda is halad ezzel. Az nem megy, hogy így szoktuk. Most nagyon nagy szükség van arra, hogy egymás gondolatait továbbfejlesszük, és hogy adaptáljuk. Az Enyingi Agrár Zrt. Területén vagyunk. Én azt gondolom, hogy olyan helyzet alakult ki jelen pillanatban a mezőgazdaságban, ami nem is igazából pillanat, mert ez egy 5-7 éves folyamat eredménye, ami csak a gazdasági események következménye. Az éghajlatváltozás, amit okozott, mert nevezzük annak, mindegy, hogy minek hívjuk, az sokkal keményebb következményeket fog szülni, mint az, hogy elmenjünk mellette, és majd lesz valamilyen változás. Én azt gondolom, hogy csak az összefogása, csak a gondolatok megosztásával fog működni ez, mint például ez a mai nap is. A rendezvényünket 2 helyszínen rendezzük meg, több szántóföldi kultúrában, őszi búzában, kukoricában, napraforgóban, cukorrépában, illetve őszi árpában. Különböző kezeléseket, illetve szántóföldi technológiai elemeket fogunk bemutatni a Vitafer, illetve a Sarda cég ajánlásával. Hát segítik ezek a termékek a növényt azokon a stressz helyzeteken, amit egyébként nem tudna önmagában megoldani a növény. Nagyon jó stresszkezelő a növény is, de van egy bizonyos pont, amin túl segítség kell, hogy egyrészt életbe tudjon maradni. Tehát van olyan nagyon aszály, mint az idei 40-50 napos aszály, amikor csak káliumra van szükség, mert abból van hiány, és azzal kell átlendíteni valamilyen szinten a növényt. Egyébként meg, hogyha egy picit csak egy ilyen rövidebb időszak van, ami mondjuk aszályos vagy valamilyen szinten terhelt, akkor vannak olyan termékek, például mint a Vitafer Regenerum, ami NPK-ba, tehát nitrogén-foszfor-káliba tud nagyon sokat segíteni a növénynek ahhoz, hogy újra lendületet vegyen, újra fejlődésnek tudjon indulni. Vitaferből több mindent használunk a kéntől, a mikroig, a greenen keresztül, a bort, cinket, nagyon sok Vitafer terméket használunk. Szeretem a Vitafer termékeket, mert meglátszik a növényen jellemzően, illetve szoktunk azért kísérletezni, hogy legyenek kontrollok, illetve azok, amik mindent megkapnak, vagy amik egy-egy anyagot kapnak meg, és hogy mit mutat, többnyire megmutat, látható a haszon belőle, és a növény is, hogy jobban érzi magát. Különböző növényi kultúrákban számos Vitafer terméket használunk, ezek közül az egyik legfontosabb a Vitafer Algi, amit napraforgóban, búzában, a Vitafer Mikro, illetve Makropé, amit szintén kalászosokban alkalmazunk, kombinációs termékként Vitafer cinket kukoricában, illetve szintén napraforgóban szívesen alkalmazzuk. A levéltrágya, növénystimulálás, biostimulálás, stresszoldás, ez egy bizalmi piac. És azt gondolom, hogy itt nagyon persze ez a termékkörben vannak túlárazott termékek, lehet, hogy még jó minőségben is, vannak nagyon olcsók, de nagyon rossz minőségben, és van szerencsére egyre növekvő mértékben és mennyiségben jó árérték arányú termékek. Ilyen például a Vitafer termékcsalád is. Én azt gondolom, hogy amivel kezdtem is, hogy bizalmi termék, nyilván itt az emberi kapcsolatok sokat jelentenek, hogy elfogadom azt, hogy amit mondanak róla, az tényleg úgy van. Nyilván itt a szakmai kérdéseket lehet tovább csontozni utána, hogy szuszpenziós, emulziós, összetett tápanyagokat tartalmazó, vagy csak monotápanyagokat, ezeket mindenki saját magának kell adaptálni a saját területére. Én azt gondolom, az egyik legfontosabb a levéltrágyák piacán, és minden, amit a levélen keresztül próbálunk a növénynek pótolni, az, hogy egy jó analitikai szemléletünk legyen, jó diagnosztikai szemléletünk legyen. Ebben például a Vitafer elég jól tud segíteni. Számunkra a legnagyobb kihívás a vízhiány, illetve az UV-kisugárzás. 2023-as év óta a területünket gyakorlatilag aszály sújtja. Az elmúlt években jelentős mennyiségű csapadék hiányzik a talajainkból, a talajvízszintek jelentősen csökkentek.
Azt gondolom, hogy a változtatás ideje már nem most jött el, ezről már szerintem pont egy lépéssel később vagyunk, viszont el kell fogadnunk azt, hogy változtatni kell. Az nem megy, hogy így szoktuk. Tehát, hogy mert 10 centis magágyat csinálunk, vagy többször megforgatjuk és átműveljük a talajt, ez nem fog működni, mert jelentős mennyiségű vizet veszítünk, és mindenféle csapadékformátumot meg kell, hogy tartsunk a talajban, mert a víz nélkül nem fog menni. Próbálunk azért a talajban mindenféle mennyiségű vizet megtartani, ez nagyon-nagyon fontos, illetve a vetési időkkel játszani, hogy azért a növény odaérjen, illetve mire már nagyon megjelennek ezek a meleg időszakok, addigra már abba a fázisba kerüljön, hogy talán könnyebben kibírja, a virágzás ne egy légköri asszályba essen bele, illetve ilyen dolgokkal tudunk próbálkozni. Próbáljuk a termelést maximalizálni, illetve a termelési hatékonyságunkat növelni. Forgatás nélküli talajművelést alkalmazunk a területek 99%-án, ezzel csökkentve a talajnedvességnek a kipárolgását, illetve ezzel növelve a hatékonyságunkat, illetve a hektáronkénti művelésnek a költségét. Minél kevesebbet művelni, tehát a nedvességet ne tüntessük el a talajból, tartsuk meg amennyire csak bírjuk. Másrészt meg törekedni kell arra, amit az előbb is elmondtam, hogy csökkenteni a költségeket amennyire lehet, és egyensúlyba hozni a költségeket, illetve az árbevételt. Tehát ezt ha megcsinálja egy gazda, tehát megspórolja a vizet, takarékoskodik a költségekkel, akkor már ott tart, hogy a napi szinten olyanná tudja tenni a növénytermesztést, ami még jövedelmező. Sok gazda még ezt nem látja be, hogy nincs víz, illetve nem veszi észre azt, hogy jelentős és nagy a probléma jelenleg a mezőgazdaságban. Én azt gondolom, hogy a közösség ereje, a szakmai közösség ereje ilyenkor jön ki igazán, hogy tudunk vitatkozni, pro és kontra elveket, de alapvetően senki se vitatkozik a másikon, hanem mindig javító szándékkal próbálunk a másik elvét továbbfejleszteni. És most nagyon nagy szükség van arra, hogy egymás gondolatait továbbfejlesztjük, és hogy adaptáljuk a saját magunk gazdaságába és tevékenységébe. A következő években a no-till technológia felé el fogunk fordulni, de ez különböző növényvédelmi, illetve gépkapacitásbeli kihívások elé állítja a cégünket, amit a jelenlegi gazdasági helyzetben még nehezebb lesz majd leküzdeni. Megszabadulni a szokásoktól. Én azt gondolom, hogy ez az egyik legnagyobb probléma, amit el kell eresztenünk egy-két olyan elvet, amihez ehhez ragaszkodtunk. El kell fogadnunk azt, hogy a jelenlegi 80% az a régi 100% lesz, vagy lehet, hogy még a 80-nal is sokat mondok. Nem kell a tökéletességre gondolkodni. És azt, amit tanultunk középiskolában, aki szakmai középiskola vagy főiskolai, egyetemi szinten, miszerint az integrált szemlélet. Azaz, hogy mindent együtt kell néznünk, és rendszerbe gondolkozni, és ezáltal kell eredményessé tenni a gazdálkodásunkat. Három évenként bővített talajvizsgálatot csináltatunk. Az eredmények alapján megalapozottan tudjuk kijutatni az alapműtrágyákat, fejtrágyákat, illetve a lombtrágyákat is tudjuk a növényekre specializálni. Növényanalízisre szükség van, hogy maximálisan lássuk, hogy mik azok a tápanyaghiányok, ami kialakulnak. Illetve a másik az, hogy mivel nagyon alacsony a terményfelvásárlási ár, így valamilyen szinten ahhoz, hogy profit maradjon, szükség van arra, hogy
a költségeket le tudjuk faragni. Tehát az egyik oldalon a talajművelést kell a végtelenségig lecsökkenteni, tehát hogy ott lehet ilyen 50-80 ezer forintot spórolni, illetve a műtrágyát is le kell vinni addig a termés szintig, ahol most az aszályban meg tud teremni a növény, és ezáltal lehet elérni egy olyan kondíciót, hogy maradjon egy 50-80 ezer forint a növénytermesztési eredményként. Ezt régóta mondjuk egyébként, ezt a költséghatékonyságot, csak eddig nem annyira fájt. Most igen. Most nagyon fáj, és sajnos fájni is fog. Ahhoz, hogy viszont ezt a fájdalmat csökkentsük és csillapítsuk, ahhoz kellenek ezek a beszélgetések.